kötött pálya az utasok számára az egyik legbiztonságosabb közlekedési mód, ebben hatalmas szerep, felelősség hárul a HÉV járművezetőkre is. A HÉV-nél sok-sok éve gyűjtjük, nyilván tartjuk, hogy a kollégák hány kilométert vezetnek évente, és ebből mennyi balesetmentes. Valahol ők a mi példaképeink. Nagyon örülök neki, úgyhogy remélem még lesz jó sok belőle. Nekem ez teljesen megfelelt, bejött a gyerekkori álmom. Kiszámoltam, 16.600-nál többször jártam a doktorítőre. Veszély esetén sípolással jelzünk, de ha más nem segít, akkor vészfékezéssel kell megállítani a HÉV-et. Hogy ez mikor szükséges, az a kollégák mérlegelésére van bízva. Te mindent megteszel, azért nem mindig elkerülhető az adott helyzet, de te legalább megtettél érte mindent. Egy HÉV-járművezetőnek kiváló reflexekkel és igen gyors helyzetfelismerő képességgel kell rendelkeznie, tudnia, éreznie kell, hogy mikor kell egy határozott mozdulattal, ahogy a vasúti zsargon mondja, sarokba vágni a D2-t, azaz vészfékezni. Örülök neki, hogy eljutottam ilyen sok kilométerig, és büszke vagyok rá, hogy ezt balesetmentesen tettem meg. Aki HÉV-et akar vezetni, azt már az első körben orvosilag tesztelik, a látását, a reflexeit újra és újra vizsgálják, a szakmai ismeretekből pedig a sikeres kiképzés követően is folyamatosan vizsgázni kell. Én nekem az nagyon tetszik, hogy mozgunk egész nap, megyünk, jövünk, megyünk, emberekkel találkozunk. Köszönjük a kollégák figyelmes, biztonságos, felelősségteljes munkáját. 40.000 km egy föld kerülés, hát azért az 750 az azért. Igen. A biztonság a legfontosabb.